3 hét telt már el, és egy alapvető tényezővel, egy alapvető táplálékkal még nem foglalkoztunk furcsa módon, a gombákkal. Van olyan gomba, nagyon kevesen ismerik például az országban, a pecsétviasz gomba, ami, hát onnan is nyúlunk vissza ismételten a kínai császárok, a kínai ősökhöz. Ha azt mondom, hogy egy ilyen lakkos, ilyen szétfolyó pecsét, ilyen bordó színű, sárgás bordó színű a teteje, vagy például Angliában használták régebben a fenyőfa alá karácsonykor magát ezt a gombát. Nagyon érdekes abból a szempontból, hosszú ideig megőrzi a külső állagát, jól konzerválható. Miért éreztek fontosnak ezt kiemelni? Hát annyiféle gomba létezik. Azért, mert ez azon az ritkaságok közé tartozik, amelyiket nem fogyasztjuk, mert nem élvezhető. Az élettani vonatkozások engem jelentős mértékben foglalkoztatnak. Az élettani tulajdonsága viszont jelentősen kiemelkedő. A gomba néhány fontosabb hatóanyag csoportjára hivatkozok, így például a fehérje összetevőire, az aminósav tartalmaira, hivatkozok a poliszaharid tartalmára, hivatkozok arra, hogy az immunrendszerünkben egy olyan immunglobulin növekedést serkent, amely az immunrendszerünk erősödését okozza. Bármilyen gyógyhatást is tulajdonítanak távoli kultúrákban a gombának, mi itt Magyarországon elsősorban az élvezeti értéke miatt tesszük. Mire kell odafigyelni, amikor gombát szedünk, vagy gombát vásárolunk? A különböző gombákat elkülönítve szedjük le, mert lehetnek olyan mérgező gombák, amely az ehető közé keveredve ráhullik a mérgező spórapor, és akkor el kell dobnunk az ehető tételt is. Fontos, hogyha vadontermű gombát vásárolunk, akkor ilyen árusítási engedély igazolja azt, hogy átesett a gomba vizsgálaton, és egészen biztos nem keveredett mérgező gombával, és ez maga sem az. De én attól tartok, hogy ezek a gombák például nem kaptak volna ilyen engedélyt. Így van, mert az egyik az egy mérgező gomba, a változékony tinóró, a másik ugyan egy ehető gomba, de viszont nincs rajta az árusítandók listáján, amit egy rendelet szabályoz. De ha nem esszük, akkor hogy jut be a szervezetünkbe? Így alakult ki az elmúlt néhány ezer évben, hogy senki nem készített belőle díszen kívül semmi más, mint jól kiszárították, megőrölték, és ez az egyik lehetősége kanállal, kapszulával elfogyasztani, de hát nem az íze miatt szeretjük ezt a dolgot, hanem, mint említettem, az egyik legfontosabb tulajdonsága a poliszaharid tartalma, és ez ennél fogva az immunrendszerünk egyik fontos alkotójának az erősítője. Van tehát olyan gomba, ami ezek szerint erősíti az immunrendszerünket. Van viszont számtalan olyan tulajdonsága, ami néhány úgymond gyógygombának a tulajdonsága mellé sorolható fel. Felsorolható a koleszterin csökkentő hatása, a vérnyomás csökkentő hatása. Azonban mellé tehetjük az 1-es és a 2-es típusú cukorbetegségek esetében a cukorszint csökkentő hatását. Mind természetesen az immunrendszer közvetett válaszain keresztül. Ha ezt a gombát megenném, akkor nem volna semmi bajom, de viszont ha ezt, akkor rosszul lennék. Milyen tünetei vannak a gombamérgezésnek? Hasmenés, pupillatágulás, csillapíthatatlan hányás sok esetben, gyomorfájás, gyomorgörcsök. Ha valaki ilyet érez, akkor egészen biztosan fordulnia kell orvoshoz, de lehet, hogy otthon is van addig valami teendő. Mit lehet otthon csinálni, míg megérkezik az orvos? Csillapíthatatlan hányás, akkor utána pótolni kell a folyadékot, hogy ne száradjon ki a szervezet addig, amíg nem érkezik orvosi segítség. Jelentős hatása van, és jól alkalmazzák kemoterápiás, úgymond szupportív, tehát hozzáadott szerek alkalmazási lehetőségeként. Itt tehát mondjuk étrendkiegészítőként kiválóan használható kemoterápiás kezelések mellett. Ez például az a gombafajta, amiben talán a génzenget ugye jól ismerjük, és a génzeng hatásait is jól ismerjük. Az egyik, hát a közismert fontos tulajdonságait azt egy triterpén nevű hatóanyagnak köszönheti. Na hát ebből a hatóanyagból ebbe a gombába többszöröse található ahhoz képest, mint ami a génzengben található. Még egy ellentmondás a gombával kapcsolatban. Egyesek szerint nehezen emészthető, néhányan állítják, hogy egyáltalán nem, és van, aki pedig azt mondja, hogy kiváló fehérjeforrás. Így van, kiváló fehérjeforrás,
Az, hogy egyáltalán nem emészthető, az nem igaz, nehezen emészthető étel. A sejtfalában található kitin miatt, ezért jól meg kell főzni, lehetőleg este lefekvés előtt már ne fogyasszunk gombás ételt, pontosan azért, hogy ne terheljük meg a gombákat vele. Ugyanaz a kitin páncél, mint a bogaraknak az a kemény borító szarú réteg, abból áll a gomba? A gomba sejtfala tartalmaz ilyen anyagot, hasonló összetételben, mint a cserebogár páncélja, igen. Mondtad, hogy vannak más gyógyító gombák, használtad ezt a kifejezést. Én eddig azt gondoltam, hogy a gombák ilyen nagyon mostohasorsak, ami hát, talán a gasztronómiánkban nem, de úgy egyébként se nem zöldség, se nem tudom micsoda, hogy a kettő között van mindig félúton, és úgy nehéz behatárolni őket. Van egy másik gomba, a shiitake gomba például, kifejezetten magyar készítményeket is találunk, shiitake boka például az egyik magyarosított változata. Ennek a szív- és az érrendszeri tulajdonságai rendkívül kiemelkedőek, itt már az élvezeti tulajdonsága is jelentősen hát jó. Tehát a gombának vannak hasznos tulajdonságai.